Az előző részek tartalmából. Ilyen szok. Ele. Be. Te is tudod, hogy jó, hogy... Most László, hiszek benned, hátra jön. Hiszek benned. Ajjaj, hiszek benned. Ajjajjaj! Megsett a szárnya! Nem! Ajjaj. Víz veled a szöndje. Nézzük, verekszek a vízbe. Ne! Jó, doboz és szlovák akcentusszal, testvérem. Cigány! Az a baj, te még olyan kicsi vagy, hogy állítál is magad, hogy akkor is kicsi marad. Neked a gatyádba kicsi valami. Különbségek ember. Jó, milyen különbség, bazd meg, figyelj. Stay humble, stay humble. Jó, figyelj, de ha nekem kicsi is, te még ilyen faszom milliméter magasságú emberszemélyiség vagy, bazd meg, akkor neked mekkora? Neked faszom nanométer. Kicsi embernek nagy fasz, köszönöm szépen. Nem nagy fasz, kis embernek semmi. Adjuk, kifejeztük. Hogy fut? Hova futsz? Meddig vagyok én még az alap? Úgy, végül is mindig a csatorna az én... Alapba van. Ne szopas! Most engem... Menj oda le, ott lesz. Ne gyere, ne! Várjál, de. Ajjaj! Tényleg a lagodban van az öcskös? Igen. Oda, így. Tudom, hol a lejáratba, azt meg ne szopas. Hülye van, nem tudom ajánlott. Ajjaj! Vagyok benne. Hány személyes? Ne! Holy shit, this is World of Tanks. Talán nekem a... Nézz oda, hogy lő! Nézz oda, hogy lő! Szép. It's the homo, mit csinálod a fel? Ezt a kurva! Ki lett sniper-ból? Vodban meg be se tudná ütni a tankot. Jó, de itt nyilván egyszerűbb játszani, mint vodba. Vodba meg... Hát lőjjel. Vodba valószínűleg eltalálsz valakit, én... Szerintem 20 lövésből, amit leadtam, 18-szor annyit adottam, hogy lepattan. Nem talált, vagy nem sebzett, vagy mit tudom én. Hát mert most attól függ, hogy honnan lövöd. Most, hogyha az alvázat lövöd, akkor jó, beütid, hogyha nem. Akkor... És ha így lövöm? Ez a Laci. Na, az alvázat. Azt. Vagy nagy... Egész, nem. Alvázat kell lőni, hogy ne tudjon menni. Na, gyere be a kertbe, bassz. A legkönnyebben átüthető a tank. Jaj, tényleg bejött. Fussák, hogy csak fussál. Ne áss meg. Nem tudsz, beszélni. A német tankok be kell az alváztani, mert ott van nekik a motor. Full facik. Faktor. Browse the internet. Na itt mik vannak, nézd. A kurva anyádat! Kracsézni egyet, vagy gyors pörgetni a kaszinóban? Anyád, mi a fasz? Úgy mehet. Meg. Aaaaaaah! Keciket! Meg. Keciket! Azt mondja, fel akarok állni. Gyere, fiam. Anyád! Ez hogy néz ki? Én kíváncsi vagyok, Geci. Gyere be a kaszinóba, bassz. Mi ez a Range Rover? Azt hittem már a Noncsiró beszéltek. De miért beszélnék a Noncsiról, ember? Töröd már ki a fejedből. I'm just trolling.
Az élet egy hatalmas nagy pofont fog neked adni egy nap. Ahol már készült. Ez jó. Ismerlek. Ismerlek magam. Hát! Basz! Kipörget, Basz! kipörget, Basz! kipörget, Basz! kipörget. Hol Figyeld le? meg, hogy kit fog várni. Most vagyok biztos benne. Jó, menjünk. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kit várni. Gyere Ádám, gyere Ádám, gyere Ádám, gyere Ádám. Jaj, hülye. Mi? Ja, azt láttam, Kint. azt a kolossal részét. De puzi! Olyan tudtam, hogy Emlékszem, hogy copyright! Oh, I'm cancelled. De din... Hey, yo! Hát ez lő, hát mekkora román. Jó! Clip farm. Ne, visszaadtam. Olyan mikor fogom nektek téged? You would not believe how many celebrities live here. A győztes! Magaddal beszélsz? Nem, nekem beszél. Magaddal beszélsz? Nem Laci, téged felrejtettek. Képen kisütővel. Pancake sütő! Kik? Kívánok, Tóth Tamás vagyok, és a mai hírekben el szeretném mesélni, hogy Laci miért lett fogyatékos. 2 éves anyukája pancake-sütővel agyonvág tőle. Laci, Hát majdnem kiesik, ha maximálisan van a... Jó napot! Gyere box. Hopp! Illegális fegyvereket használ! Az meg egy izével. Szép meg itt. Anya! Áhá! Előbb jutottam be. Na menjünk már, Racse. Nem tudjuk a csézni, állj már. Kiválasztott ezt! Ó, menne meg idő. Kiválasztott ezt a pályát! Kiválasztott azt a motoros pályát. Nem Én? tudom, nem én voltam. Nem ott voltam. Na, Legyen. Forrest. The City. igen. Basz meg! Ez Nekem kecsis! nem lát engem. Tőle nem láttam az urat. Nem lát. Jaj. Mit beszélsz? Mit ahogy nézek? Oké, bro. Milyen kombót nyomtatok rám? Ellöktél a rendőr, meg megölt levegőt. Creeper? Oh man. Még lesz már. Ez is... Anyád, jó. Sose jutunk reptérre. Mindenki Gyorsan, mert mindjárt megyek. Rendőrölgetés nélkül. Dolgok. Nem, azt a rend. Annyi eszed van, mint egy bag of chipsnek. Bag of chips. Tudtok ba... De nem, ne adtam nem állgetsz. kocsit A puszi vagy. Annyi eszed van. a barnabásról nem mondhattad volna jobban. De ő meg. Szaranet? Vagy mi a fasz van? Ilyen lassú a felfogásod? Halló? Lacinak most nagy a pinge szerintem. De nem csak a Lacinak, lehet? De tűnsz. De szedd kilőttem. Ajaj, Ajaj. kezdtem volt jó ötlet. De nagy a pinged. Nem. Magammal, hű. A gépeddel? Gépeddel?
Miért? Mi van a gépettel? Fölhívja Marsot. Föltívj a lackót! OBS majd izél, mutatja, hogy mit hallasz. Ilyen, mégis full hang. Én mindent vágok. A fasz! Én várok. Ezt vegyed. Ezt vegyed, Tomi. Ajaj. Vegyed. Mi a És rám gurul. mi a faszom? És elüti két autó. Régi spél! Más után. Mi történik? Ne lőj le, én csak azért veszem, hogy izé... Mi laggol? Most látjátok ezt a zöld kocsit előttem? Ez a zöld kocsi. Mondom, ne lőj le. És miért kerek fejlődni? Ez jó van akkor. Miért kerek fejlődni? Én figyelj! Ez egy eléggé terrorista megszólalás volt. Na, mondjátok mikor... Gyere már! Valami... Adsz, menjünk metrózni, menj, tolass vissza! Oh shit. Here we go again. Na honnan estél le? Távol. Ne, Ahmed, ne! Nem bírom én meg. De ne lopd el! Ne lopd el! Én hoztam le! Ne, add vissza! Meg kell menteni! Kell! Honnan jön? Ne! De köcsög, mind meghalunk! Várjál, Laci, Pesten melyik a piros metró, de... Azt mondod. Hol a metró? Bahúzom! Na még egy repülés! Fogos a metró, fogos a metró. Menj vissza, menj le! Mission egy raptorra Menj! Elment ma a metró? Még itt van. Nem, ott van. Gyerünk! Gyere! Gyerünk! Gyere, most nem öllek meg, Gyerünk. gyere! Kérjük, fejezzék be a beszállást. Várj, állítsátok le a metrót! Nem megy Az be! ajtók záródnak. Nem megy be! Üdvözöljük utasainkat. Ez az M3-as metró Újpest Nem központ lehet felé. bemenni, és A határút gírkál. következik. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Welcome on board. This is Metroline M3 in the direction of Újpest Központ. Metró ez. Szerezzél kocsit és gyere a kövére. Hú, de unthinkable. Hú, de unthinkable. Az komoly ásítás volt. Határút a Pettyes utca következik. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Megérkeztél, hogy előttél? Menjél! Fel tudtál szállni? Jó, két személyes. Hogy ülünk itt beszélni? Jó fölmelegített a széket, Pettyes bassza! utca. Az Egyheri út következik. Kell. És akkor most... Megtapogathatom út közben? Semmelweis klinika. Jó! Megjöttek. Jó, a pokat. Ki metrózok. Hogy mi a fasz? De hallod, de nekem ne szóljál be. És az NPC-k miért? Kapd be! Mekkora geci! Jön, itt jön.
De állj meg! Kiestem, állj meg! Snowball launcher. Hogy a fasz? Az. Klinikákon. Ne, tírgász dobálsz te is? Igen. Csak így... Ecseri út. A Népliget következik. Átszállhatnak a helyközé és a távolsági autóbuszokra. The next station is Nipliget. Change here for regional and national buses. Nem jó. Mi a fasz van? Gyere Tomi! Elfogy a tírgáz. Menj közelebb. Hát... Geci. Bedobtam egy gránátot, vágod? Ah,